Hihetetlen menő dolgokat láttunk eddig is, de számomra a legérdekesebb, legjobb része csak most jött. Na. Filmcsillagok vannak itt, én ezt mondtam. Igen. A Pista már csak legyint, mert túl sok minden van Én itt. ide akarok. E6B Prowler, ez egy elektromos hadvigy, arról is film készült, ami itt van. Itt a másik, ugye ez Vietnám korában NF, ezt, ahogy megérkeztünk a busszal, Pista rögtön mondta, ugye a Night Fighter. És ugye a USS Midway-ről való, vagy oda települt, ahol szintén forgattunk még a Speed Zone-nal. J79-es hajtómű, nagyon erős gép volt, ugye hátul az ott mind titánlemez burkolat, hogy a forró gázsugár ne tegye benne kárt. Ez nagyon korszakalkotó gép volt, ez is több feladatú. Ugye abszolút. ezek itt radarátengedő, tehát itt Burkolat van. Olyan berendezés van, ami sugárzik, tehát ezek radarátnyelők. Viszont ez a kor, nem tudom, MiG-21-es van azért az is itt. 23-ason is ilyen áramlásterelő lap volt. Na de ez azért van, mert ezek a gépek elérik a magsebességet, ahol a magsebesség, ez már sokszor beszéltünk róla, az egy képlet alapján számolódik, amiben benne van a hőmérséklet, a nyomás. Tengerszint feletti magasság, stb. Igen, tehát hogy az nem egy exakt szám, de általában azt szoktuk mondani, hogy egy Mach az körülbelül 1020 km/h, viszont szám, ja nem. Igen, mert itt ugye egy normál repülőtér is van, mindegy. Szóval, hogy ezekkel a lapokkal azt variáltak, ugye, ahogy a magsebesség környékén a levegőnek a viszonyai megváltoznak, és olyan lesz, mint a folyadék, nem összenyomható. Ettől egy bizonyos ponton leválik az áramlás, azért az összes ilyen kora repülőnek hegyes orra van, a hajtómű előtt vannak ilyen terelőlapok, a MiG-21-esnek például egy orrkúpja van elől. Mach-kúpnak hívjuk, Mach-kúp, ugye az igen. a lényeg, hogy az áramlás terelőlapokkal a keresztmetszetét a szívócsőnek tudod szabályozni, hogy a torlónyomás alakuljon ki, és ha megnézed innen oldalról és ha belenéztek, akkor így hullámzik a gép oldala. Hát mert így ez bemegy. Igen, és ugye itt van egy alacsony nyomású tér, és ugye ahogy mész hátra a hajtóműhöz, úgy kell neked egyre nagyobb nyomást előállítani. Meg amikor leválik az áramlás, kialakul a Mach-kúp, ami azt jelenti, hogy egy ilyen a repülőgép bizonyos pontjai átlépik a hangsebességet, bizonyos pontjai meg nem, és ahol átlépi, ott leválik az áramlás, és ha az a levált áramlás úgy fog, hogy bemegy a hajtóműbe, akkor a hajtómű léghiányos állapotba kerül, pompás jelenség, leállhat, és ezzel a terelőlappal babrálnak kibe, oldalra, minden irányba, hogy ugye ezt a Mach-kúpot próbálják olyan szögbe terelni, hogy a szárny végeken érjen véget a repülő, tehát maradjon meg a levegőellátása a hajtóműnek. Egyébként ezekkel az áramlásterelő lemezekkel érik el. És látod, hogy itt látszik, belenézel oldalból, hogy ilyen, hogy itt szélesebb a keresztmetszet, de ez ott meg már keskenyebb. Itt van orrsegédszárny, ugye ez is azt jelenti, hogy mechanizált a szárny belépőél, itt lehet látni, ez most nyitva is van. Ugye ezekkel is a repülőgépeken a szárny profil változtatásával, különböző sebességeknél a felhajtóerő termelést változtatják, ugye a csűrőlapokon is ugyanígy így fordítják a repülőt, és az orrsegédszárny ugye ez egy olyan berendezés, amivel ívelté teszik a szárnyat, sokkal kisebb legyen a leszálló vagy felszálló sebesség, ugye, hogy kis sebességnél is normál felhajtóerőt tudjon termelni. A legnagyobb hátránya a Phantomnak, az F4B-nek, amit azt hiszem először állítottak hadrendbe, az volt, hogy akkoriban már az amerikaiak annyira bíztak a rakétatechnológiában, hogy nem látták el gépágyúval a gépeket, viszont a korabeli rakéták nagy hányada egyszerűen nem működött még megfelelően, úgy a Sparrow, mint a Sidewinder korai változatai, ezért a pilóták kikövetelték, hogy építsenek be gépágyút, volt is azt hiszem egy 23 mm-es gépágyút, aztán építettek be a késői változatokban, hiszen a vietnámi légiharcokban azért, ahol úgymond tanácsadóként rengeteg szovjet pilóta is repült a vietnami hadsereg kötelékében, azért elég komoly veszteségeket szenvedtek a csöves fegyverzet hiányából fakadóan ezekkel a gépekkel, de most megmutatom nektek a legerősebb részét ennek a repülőnek, az pedig nem más, mint itt ez a csomópont. Ja, hát ez mondjuk látható, finoman szólva. Ez itt ugye titánlemez borítás, hiszen a két J79-es hajtómű borzasztó nagy tolóerőt szolgáltatott. Ez egy nagyon-nagyon erős gép volt.
és ugye bírnia kellett itt a hőt ennek a résznek, és itt látjátok azt a kampót, amivel el kellett kapni a fékező drótkötelet. Ugye nagyjából azon a teniszpályányi területen volt 3 drótkötél, az elsőt, aki elkapta, az volt a faszagyerek, a 2-es az már a 3. meg már szégyen. Ezt is szintén ugye a Midwayen szolgáló pilótát mondták, hogy vagy az elsőt kaptad el, vagy semmit. Vagy bezárt és ástartott. Gondoljatok be, hogy ekkora 9-10 tonnás géppel, aminek mondjuk pont az csak a szárnyvége hajlott fel, kellett leszállnod egy teniszpályányi területre, éjszaka sötétbe, keresztalakú lámpák, pozíciófények irányításával, és ezzel a kampóval kaptad el, és tulajdonképpen ez a csomópont fékezte meg az egész gépet a lendületből. Jó, de azért ezt tegyük hozzá, hogy ez egy brutál hidrolika Nagyon henger, erős. tehát ez nem úgy van, hogy éppen úgy száll le, hogy ez a kampó elkapja a drótot, ezt oda, nem tudom másképp mondani, oda b***zták a fedélzethez, és egyszerűen Láttuk ezeket a azért a fékező fedélzetnek dobokat, is- persze. A fékező dobokon keresztül fékezték meg a igen, ezzel a egy ilyen drótkötéllel. hidraulikus rendszer fogta meg. Akartam mondani egyébként, mert hogy ugye bent lehet látni a haditengerészet, ez is, hajófedélzeti repülő, ennek csak ezt a szekcióját lehet, azért ilyen a orsegédszárny is ilyen szétszabdalt valami, mert itt hajlott föl ez a szárny, csak a végei. Göbi már bemászott a... Ja, hogy ő már megy egy kört, basszeg, érted? Hallod? John Másik filmsztár, Frankie. Csak mondom, Black Hawk. Black Hawk sólyon végbeszédben megvan. Azért, baszki, nem tudom, szóval, hogy Fú, eljössz egy olyan helyre, amit csak tévébe látsz, és tényleg, ez egy érdekes konstrukció, ki lenne nyitva a szája, a motor ott van az elejében. Bizony, ez egy ahol- csillagmotoros egy helikopter. csillagmotoros helikopter, de itt van a szájába. Így van. Tiszta beteg, ahogy ki van nyitva. Jó, egy kis hazabeszéd, MiG-21, F-13. Ez F-13-as. Igen, mert ez még a korai verzió, itt nincs. A régebbieknek, az MF-nél már ugye fönt a gerincen ott van egy nagy póttartály. Púpos. Hát púpos. A púpos. Egyébként az F4-esekkel a 21-esek harcoltak. Jaj, hagyjad már F4, Zoli. 101 Starfighter. Hagyjad már Starfighter. Hát miért ez is? Jó, szép, meg ezt igen. koporsónak hívták. Koporsó, de ez arra volt kitalálva, hogy bombázókat lőjön. Nézd meg azt a magasra rakott T-vezérsíkot. Ez egy nagyon gyors gép volt, de itt Nagyon gyors gép, nagyon jól pörgött. Újabb filmcsillag, Crusader. az utolsó pisztolyhős, ezt úgy hívták, de Last Gunfighter. Ugye ez volt az utolsó olyan, hiszen a váltó típusa lett volna már a Phantom, de együtt használtak őket. Egy nagyon nagy teljesítményű, válszárnyás gép, amúgy érdekes, rengeteg sok gépágyúval felszerelve. Végső visszaszámlálás, abban szerepel, ha már a filmnél maradunk. És De! Jaj. nem utolsó sorban a Kandur. Kandurban. Na jó, ez volt az a történet, amikor elmondtad, hogy idejövünk, hogy kiderült, hogy itt van egy F-14-es. Soha a büdös életben nem volt még olyan gondolatom se, hogy valaha meg tudok fogni, érinteni egy ilyen gépet. Figyelj, ez már most fázom a pulóver alatt, pedig 30 fok van. Amit a Pista simogat, 20 mm-es Gatling rendszerű gépágyú, beépített gépágyú. Ez az F-14A, ez 1970-es évek terméke, ezt így kéne nézni. Hát sőt, 60-as évek vége. Hát ott tervezték, 74-ben végül is akkor kezdték el használni igazán az amerikaiak. Na ez aztán az igazi filmcsillag. Végső visszaszámlálás. Top Gun! Azért Az egyik legszebb gép, nekem ezt tetszett, az sokkal jobban, mint az F-15-ös, mert Sírok. ilyen legömböített részei vannak, annyira gyönyörű, és nagyon bonyolult, rettentően komplex, korát messze megelőző technológiát használó gép volt. Fantasztikus. Hát igen, Fantasztikus. Ez egy komplex fegyverrendszer volt, amit milliárdokért fejlesztettek ki. Szóval nem csak egy gép, ez egy abszolút több feladatú sztori volt már. Igaz, Zoltán? Igen, de hát a haditengerészet küzdött, mert abban az időben volt egy Robert McNamara nevű, aki a Védelmi Minisztérium vezetésé, tehát ő lett a vezetője, és ő egy hát hozzá nem Hát értésből. azért McNamara tábornok, azért tábornok Igen, de a volt. hozzá nem értéséből fakadóan nagyon sok olyan programot törölt, amit nem kellett volna, és az F-14-es, meg az F-15-ös abban a korban készült, és nagyon izgatottan, gyorsan csinálták az egész géptervezést és mindent, mert mielőtt megszüntetik a programot, ezért
sajnos olyan dolgok történtek, hogy ugye a tesztfázis az nagyon lerövidült, kimaradt, és hát az első szériás, az egyébként egy első szériás F-14A Tomcat, a eredeti Pratt & Whitney T-30-as hajtóművel szerelve, nagyon megbízhatatlan volt a hajtómű, a kezdeti gyártmányokból a negyede emiatt a hajtómű miatt esett le. Hiszen az egy vadonatúj fejlesztésű. Ez nulláról. Hát bár dolgot átvettek az F-111-ből, de alapvetően... Igen, de az a PV hajtómű, ugye annak a továbbfejlesztett változatait használják a mai napig. Hát igen, de itt még ez nem volt annyira itt még ez kompatibilis. Amiért ez a repülő ilyen nagyon különleges volt, egyrészt maga az egész gép szerkezete, de ebben debütáltak az a radarrendszer, meg repülős vezérlőrendszer, ami ez az APG radar, mind a mai napig használnak ezeknek a fejlesztett változatait. Hát 200 km-rel látott a radar, és képes volt a géphez kifejlesztett Phoenix rakéták vezérlésére, abból is 6 célt tudott egyszerre követni, ami abban az időben ez nem, tehát ez csúcs technológia volt. Ami itt most nem látszik, csak majd mindjárt beszélünk róla, ugye ez a repülő, ez nem egy ilyen delta szárnyú repülő, ez egy változtatható szárnyilazású repülőgép. Az, ahogy most a szárny van, ez a leges-leghátsó pozíció, ez 75 fokban van visszazárva, így tárolják a repülőgép anyahajón, mert alapvetően 20 és 68 fok között változtatható a nyilazás. Ez, ami így van, ez nem repképes helyzet, ez tárolási helyzet, és ezen a gépen volt először olyan automatika, olyan számítógéprendszer, hogy a igényekhez képest, tehát a repülési helyzethez képest automatikusan nyilaszta a szárnyat, amit a pilóták vészhelyzetben felülbírálhattak, 3 állást tudtak ők mechanikusan beállítani. Hát igen, hát azért igen. Amerikai légierő egyik, hát nem is tudom, abban a korban előre rohantál, hát gondoljatok bele, Zoltán, hangsúlyoz... Igen, ugye? Elfújja a hangot. Gondoljatok bele, hogy a 70-es évek elején ez egy olyan komplex fegyverrendszer volt a hozzá kifejlesztett rakétákkal. A Phoenixet azt tudod, az F-111-esnél. Hát igen, de ezen debütált, és ezen lett olyan radar, amivel tudta nem használni. csak, hogy egyszerre, igen, maga, mondják, hogy a radar köré építették a gépet. Nem csak, hogy 6 cél tudott követni, hanem ugye az AIM-54 Phoenix rakéta, amerikai, hogy van? Phoenix, igen, yeah, well. Ami egyébként rakéta, az abszolút önálló, aktív radarvezérlésű volt. Magyarán te megjelölted a célt, olyan messziről, hogy ő azt se tudta, hogy te hol vagy, még nem is látott téged az ő saját radarképernyőjén. A vizuális határon túli harc. Beyond Visual Range, BVR. Kilőtted a 6 rakétádat, aztán elfordultál, mentél a francba, azok elvégezték a dolgukat. És mindamellett még természetesen közeli légihárcra alkalmas Sparrow rakétákkal, minden. Sidewinder volt még rajta. Várjál, csak mondom, jó? Amiről a Pista beszél, az AIM-54, az 1, 2, 3, 4 méteres rakéta volt. Az egy ekkora volt, mintha ide állnék, így. Igen, és 500 kiló. Ebből 6-ot lehetett felfüggeszteni erre, és akkor más nem, mert amúgy a üres súlya ennek 20 tonna, a felszálló súlya 33 tonna, ebből 6,5 tonna volt a fegyver, amit ugye hát 6 Phoenix rakéta, ami érdekes volt, ezt nem tudtam, hogy ugye egy olyan probléma, hogy a hajófedélzetre üzemelő repülőgépeknél van egy olyan gond, hogy amivel fölszáll, az egy dolog, de meg van határozva, hogy mivel szállhat le. Tehát kvázi úgy kellett megtervezni a bevetést, hogy annyi fegyver legyen rajta, amit, hogyha nem használ el, akkor avval le is tudjon szállni. Eleve 6 Phoenixet lehetett rá függeszteni, de nem használták gyakorlatilag, mert amikor leszálláskor az nem volt már engedélyezve. Azt le kellett dobni. Hát igen, de $1 millió volt egy olyan rakéta. Amúgy már kivonták a hadrendből, és amikor kivonták, az volt a legolcsóbb a megsemmisítésére, hogy gyakorlásnak ellőtték az összeset. Egyébként általában 4 Sparrow, 2 vagy 4 Sidewinder és 2 Phoenix volt rajta, vagy Phoenix, bocsánat. Ugye ezeken amit majd, ha közelebb megyünk, lehet látni a törzsön felfüggesztő pontokat. Egyébként ez a repülő az elődjéhez képest, amit ott néztünk, hát elődje ugye az F4 Phantom 2-höz képest sokkal-sokkal nehezebb volt, de mégis az miatt, hogy amit itt látunk, hogy elindul a törzsből, elindul a szárny, ez a rész, ami itt van, és még a mozgatható szekció előtt a felhajtóerő 50%-át termelte,
Annak ellenére, hogy a gép jóval nagyobb, jóval nehezebb, sokkal mozgékonyabb és fordulékonyabb volt, tehát ez tervezési csoda, ez az egész, ahogy ez kialakult. És gondoljátok el, hogy mindezt a 60-as évek végi technológiával, számítógépekkel, rajzasztal fölött, és hiszen már említettük a nomenklatúráját, ha már ott tartunk ugye az amerikai gépeknek, azért FA-14, mert Fighter és Attack. Ez abszolút egy több feladatú gép már, ezzel ugyanúgy ugye a későbbiekben aztán egy direkt erre kifejlesztett úgynevezett Bombcat változat is. Ja, az már a D-verzió. Az már D volt, de ugyanúgy alkalmas volt légi, vízfelszíni és földi célok támadására is. Nézzétek meg, hogy itt már ugye a hordozókon a gyorsító katapult rendszert használták. Ez az a kampó, amit az úgynevezett szánkóba akasztottak be, ami a gyorsító katapulttal és ugye a full forszázsal megtámogatva gyorsította elég sebességre ahhoz a gépet, hogy felszálljon. Ugye ezek a mai modern hordozókon már nincsenek, legalábbis az amerikaiak már elektromágneses elven működő gyorsító rendszereket, ne is hívjuk őket katapultnak, használnak. Ezt beakasztották a szánkóba, és ugye rántott egyet ezen az egész 20 tonnás gépen. Ez meg ugye itt az első futómű gondola, hogy visszacsukódik. Itt volt egy szám egyébként, mert ennél a repülőnél kezdték, itt már a fejlettség, használtak eddig is titán, de itt már majdnem 25%-a a gépnek titán alkatrészekből készült, ami egyrészt könnyű, nagy szilárdságú, hőálló, a legtöbb futómű bekötési pont, a hajtómű környéki elemek, plusz használtak alumíniumot, acélt, tehát hogy ugye itt megjelentek már a kompozit anyagok is, műanyagok, tehát hogy ez az egész, a gép itt egy... Ó, bazzeg. Hát igen, egy reptéren vagyunk. A gyertyákat mindjárt kiégeti egy picit. De ez a bugyborékoló hang, ez beszarsz. Hát, baszki. Bocsánat, nem akartam a szabadba vágni. Szóval az a lényeg például, hogy az A-nál, ugye a hajtómű, beszéltünk már arról, hogy ez a T-30-as hajtómű, ez nem volt túl szerencsés. Ezek a gépek még, az A, utánégető kapcsolásával szálltak föl a hajókról, mert úgy volt a 100 kN körüli hajtómű teljesítmény. 80-as évek darabonként, hát igen. A 80-as évek közepén kapott egy fejlesztést, ami még nem a D volt, mondjuk, hogy B, C, ott igazából szám nem volt. De azok már General Electric hajtóművek ott voltak. Ez volt az egyik legnagyobb fejlesztés, hogy lecserélték a hajtóműveket, és ott már utánégető nélkül tudta a 100 kN-t, elszállt egy helyi járat. És ha már beszéltünk a Phoenix rakéták méretéről, akkor ez a fegyverzetfüggesztő pilon, ez jól mutatja, hogy mekkora volt a rakéta, amit ez alá függesztettek. Brutális egyébként. Itt vette át az adatkommunikációs kábelt, meg az egyebeket, azok itt fordultak át, és tulajdonképpen ez egy ilyen Phoenix rakéta fegyverfüggesztő pilon. Ami még nagyon-nagyon érdekes, hogy ugye a változtatható szárnyilazásnak köszönhetően, ugye gondoljátok bele, hogy olyan dolgokkal kellett számolni, hogy például rakéta indítás kiváltáskor, és ugye nem csak Phoenix-el lőttek ezek mindennel, hogyan oldod meg, hogyan távolodik el a rakéta magától a repülőgéptől, mikor indul be a hajtóműve, mi lesz a profil, amivel ugye eltávolodik onnan, vagy ha ledobja a póttertájt, akármit. Mindegyik szárnyaláshoz külön-külön dolog. Itt már a számítógépekre muszáj volt, szükség volt, mert rengeteg dolgot kellett volna levenni a pilóta válláról, és ugye szükség volt a fegyverzet operátorra, és ez egy annyira bonyolult történet volt az egész F-14, isteni. Ugye elől a pilóta elölül, hátul az operátor. Az operátornál és a pilótánál majdnem minden megegyezik, annyi kivételével mind a kettő tud rakétát indítani, viszont az operátor nem tudja a repülőgépet vezetni, tehát hogy ahhoz a pilóta kellett. A másik egyébként, hogy a fejlesztésekkel az elektronikus hadviselést is fejlesztették, később képes volt lézerrel megjelölt, egy olyan konténert alkalmaztak rajta, ami lézerrel megjelölte a célt, és így ejtőfegyverek használatára is alkalmassá tették. Amit már Pista említette, ez volt a D-verziónál, ez a Bombcat. Voltak is bevetései. Egyébként sőt, még az iraki háborúban ennek a konkrét gépnek a líbiai háborúban lelőtt 2 ellenséges repülőt, plusz azt a fegyverzet, amiről beszéltünk, ugye a Phoenix rakéta, a Sparrow. A Sparrow az egy félaktív radaros volt, tehát ő AIM 9, igen, meg a 7 a Sidewinder. 7 a Sparrow, 9 a Sidewinder. Jó.
A lényeg annyi, hogy a Sparrow az egy radarvezérelt rakéta volt, a Sidewinder pedig egy hőkeresős infrás. Ami még a típushoz kötődik, hogy a Grumman, aki gyártotta, a csőd közelében billegett, amikor is annak idején még abban a korban Amerika és az Irán, ez egy baráti, ugye a sah. Az iráni sah az egy nyugatbarát, abszolút felvilágosult uralkodó volt, és hát ugye Irán volt az egyedüli ország, meg elég gazdag is volt ahhoz, az olajnak köszönhetően, ahol rendszeresítették az F-14-est. Hát $2 milliárd üzlet volt akkor, és ezt húzta ki a csávából a repülőgépgyártó. És Irán a mai napig ennek köszönheti tulajdonképpen repiparának a felfuttatását, mert reverse engineeringgel nagyon sok dolgot megfejtettek, ugye már a sah uralmát rég megdöntötték, a mai napig Iránban repülnek F-14A-k, és ugye a visszafejtett mérnöki, hát hogy hívjuk a reverse engineeringet hát magyarul? Így. Tulajdonképpen köszönhetően nagyon sok dolgot megtanultak csinálni, és saját repülőgépipart is építettek, és üzemeltetik amúgy még a mai napig. Kérdéses, hogy 3 vagy 4 gépet, ennek próbáltam utána nézni, de eltérnek a források, de Iránban még állítólag vannak mindig repülőképes F-14-esek. Igen, mert ez úgy indult, hogy a sahnál ugye körülbelül 70 gépet vettek, és a sah uralma megdöntésekor, ugye a forradalomkor az amerikaiak azonnal kivonultak, mindenféle. Hát igazából azt csinálták, hogy az összes ott levő támogató mérnököt, minden fegyvermestert elhoztak, minden alkatrészt és minden biztosítását megszüntették, többek közt nem adták át a fegyverzet használatához szükséges kódokat. Tehát amikor a forradalom kitört, ott voltak ezek a repülők, de semmit nem tudtak vele csinálni, plusz a forradalmaknak az egyik jellegzetessége, hogy az éppen regnáló hatalom katonáit, ezt-azt elviszik, fejbelövik. Tehát tulajdonképpen nem maradt nekik olyan pilótájuk, aki mert vagy börtönben volt, aki tudta üzemeltetni ezt a rendszert, úgyhogy ott egy pár évre ez megállt, de egyébként ez a gép az oroszok technikájával az irak-iráni háborúban az több éven át tartott, ott tudtak egyébként találkozni ezek a technológiák, és hát azért elég szép eredményeket, mert azért ott több gépet lelőttek. És ami még érdekes, mielőtt átmenjünk oda, hogy ez már digitális adatátvitellel rendelkező, egymás között kommunikálni tudó gép volt. Így van, és volt olyan háború, ahol a tomketek egymással ezen a digitális adatátvitelen... Ugye célt osztottak meg. Igen, beszélgettek, rádiócsendben repültek. Tehát, hogy ez képes volt már erre is. De. Hát ezért jöttünk. Azt a élet. Ez is filmes csoda. Ez nem filmes, bazd meg, ez itt a csoda. Fú, baszki. Ezt nehéz lesz most összeszedni. A lopakodó. Az igazi. Fú, öcsém, soha nem gondoltam volna, hogy én élőben látok ilyet, és hozzá tudok nyúlni. Na ez a történet, ennek a gépnek a története, ez 2 szálon fut a cselekmény. A szálak találkozni fognak, ahogy általában a jó cselekményekben találkozni szoktak. Az egyik oldalon ott volt az amerikai légierő, ott volt Amerika és a Szovjetunió. Ugye 60-as évek végén vagyunk, vietnami háború után, az amerikaiak kevés dologtól féltek, de amitől féltek, azok ugye a Hruscsovi éra alatt milliárdokat, nagyon sok pénzt költöttek a Szovjetunióban a rakétatechnológia fejlesztésre. Teljesen más módszerrel alkalmazták a légierőt, meg a pilótákat, meg a gépeket, mint az amerikaiak. A szovjetek úgymond földi vezérléssel irányították, vezették célra a szigorú szabályok között operáló pilótákat,
és nagymértékben támaszkodtak az irányított légvédelmi rakétákra, és ugye ezt az elképzelésüket erősítette Gary Powers és az U-2-es lelövése a Szovjetunió fölött a 60-as években. Az amerikaiak nagyon jól tudták, hogy irgalmatlan komoly fejlesztéseket hoznak majd, és nagyon sok pénzt fektetnek be a szovjetek abba, hogy a földlevegő rakétáikat, illetve a rakétatechnológiát fejlesszék, ezért tudták, hogy szükségük lenne olyan repülőgépre, amely ezek a radar, illetve rakétarendszerek számára láthatatlan, vagy nehezen lelőhető, vagy egyáltalán tudjanak operálni ellenséges szovjet légvédelmi rakéták által tűzett terület fölött. Ez volt a cél. 1969-70-et írunk. A másik oldalon vissza kell mennünk jóval az időben, amikor is egy Arnold Sommerfeld nevű, amúgy nagyon-nagyon híres német fizikus, akinél több Nobel-díjas későbbi fizikus is konzultált vagy konzulenseket tartott, először levezette elméletben az elektromágneses hullámok terjedését, illetve azoknak a visszaverődését különböző felületekről. Ezt a tanulmányt vette alapul Peter Ufimcev, aki a Moszkvai Rádiótechnológiai Intézet kutatója volt, és ő volt az első, aki a Sommerfeld elméletét igazolva képes volt kiszámolni egy szárny vagy egy bármilyen felületnek a radar visszaverő keresztmetszetét. Effektíve bizonyította Sommerfeld elméletét számításokkal. Magyarán ki tudta számolni, hogy az adott tárgy vagy az adott felület mekkora radar visszaverő keresztmetszettel rendelkezik, hiszen az elektromágneses hullám, a radar hullám az egy hullámforma, ami ha visszaverődik a sugárzó rész felé, ez egy mérhető értéket képez, így működött lényegében az összes korabeli radar vagy felderítő lokátor. A lényeg az, hogy a hullám, amit ő kibocsát, az visszaverődik ugyanoda hozzá, ebből ki tudja aztán számolni azt, hogy az adott repülőgép vagy bármi más, ez hol található térben, meg egy csomó más paramétert, milyen gyorsan megy, merre tart, stb. Ugye Ufimcev publikációját vették figyelembe akkor, amikor 1974-ben elkezdtek először dolgozni ezen a repülőgépen, a Lockheed Martinnál, amit a Csikós biztosan helyesebben tud kiejteni, de én nem, akiket egyáltalán nem kért fel a DARPA arra, hogy vegyen részt abban a tenderben, amelynek a célja egy olyan repülőgép létrehozása volt, amely amely a radar hullámok számára láthatatlan. Viszont azt hiszem Ken és Ben Rich, akik akkor a Lockheed Martinnak a vezetői voltak, felkérték Clarence Kelly Johnsont, vezető mérnököt, hogy ugyan kezdjen már ezzel foglalkozni, mert van itt egy ilyen kiírás, van itt egy ilyen tender, $100,000 adtak a többi tenderen induló tervezőirodának, vagy repülőgépgyártónak, ők ezt abszolút saját büdzséből fedezték, és ugye először megtalálták Ufimcevnek ezt a tanulmányát, és ott jöttek rá, hogy ha ezt ki lehet számolni, akkor tulajdonképpen onnantól kezdve össze lehet állítani egy olyan repülőgép formát, amely minél kevesebb radar hullámot ver vissza, hiszen a hullám lényege, hogyha szétszórod, és nem ugyanoda megy vissza, ahonnan sugározták, akkor nem lehet mérni, ergo a gép láthatatlan marad, nem lehet detektálni. Igen ám, 1974-et írunk. Bár a Lockheed Martint nem kérték fel, de Kelly Johnson vezetésével elkezdtek dolgozni egy repülőgépen. Kelly Johnson meg volt róla győződve, ő se volt tévedhetetlen, hogy a gömbölyű felületek azok jobban szórják. Ez volt itt a lényeg, hogy szét kell szórni a radar hullámokat, jobban szórják a radar hullámokat. Azonban Ben Rich, aki nála dolgozott, mint egyik vezető mérnök, ő hívta fel a figyelmet ugye Ufimcev tanulmányára, és ő azt mondta, hogy jelen állás szerint nincs meg az a számítástechnikai kapacitásunk, amivel meg tudjuk tervezni azokat a felületeket, amik gömbölyűek lesznek, ugye rounded edges, különböző rádiuszokban lehajlítva, mert egyszerűen nem voltak elég potens számítógépek abban az időben, és Ben Rich hívta fel a figyelmet arra, hogy okosan megtervezett, szögletes, éles felületekkel is el lehet érni ugyanezt az eredményt.
Az, hogy a későbbiekben a B-2 Spirit lopakodó bombázó már egy sokkal gömbölyűbb forma volt, ez annak köszönhető, hogy annyit fejlődött a számítástechnika, a technológia, hogy már ki tudták számolni ezeket a különböző, el tudták végezni azokat a számításokat, melyeknek köszönhetően ugye egy sokkal gömbölyedett formában is elérték azt, amit ennél a gépnél a különböző szögekben hajtott fűrészfogas, stb. Eljárásokkal. Megépítették a Have Blue tanulmányt, aminek a beceneve csak Hopeless Diamond volt, Kelly Johnson így hívta, hogy reménytelen gyémánt, mert nem hitt benne, hogy működni fog, viszont már nagy mértékben hasonlított, talán itt látjuk is a Have Blue-nak a kabin teteje ott van, nagy mértékben hasonlított erre a gépre, és ugye mi volt a lényeg? A lényeg az volt, hogy a létező legkisebbre csökkentsék a radar visszaverő keresztmetszetét a gépnek, és ennek mindent alárendeltek, de mindent. Nem csak a felületek vannak emiatt különböző szögben döntve, hanem ugye nincsenek kiálló élek, nincsenek lelógó rádiótechnikai antennák, semmik, ugye a bombatér is, vagy a fegyvertér is teljesen zárt, és még azon is, ha látod, ilyen fűrészfogak vannak minden ilyen elemen, hogy minél jobban szórják ezeket a radar hullámokat. Igen, ám de a radar hullám visszaverő keresztmetszetét nem csak ezek a dolgok befolyásolják, hanem rengeteg minden más is. Mint mondottam, az apró antennák, akár a futómű burkolatok, a panelek illesztései közé is egy speciális gyurmalinszerű anyagot húztak, hogy ne legyen illesztési hézag. Úgy képzeljétek el, hogy ennek az egész, igazából csapásmérőgép, bár ők, és itt van a hibás nomenklatúra, ők F-117-ként hivatkoztak rá, mint fighterként, hiszen annak is tervezték, de annak alkalmatlan volt, viszont csapásmérőgépnek rendkívül jól bevált, és azért nevezték fighternek, mert alapvetően ezeknek a gépeknek lett volna a feladatuk az, hogy a szovjet AWACS, A-50 Mainstay radaros nagy gépeket, amik ugye a többi gépet vezették vagy irányították, a szovjet AWACS-okat leszedjék az égből, ezért is volt fighterként apostrofálva, az már egy másik dolog, hogy csapásmérő gépként vált be. Szóval minden panel közé nem lehetnek illesztési hézagok. A hajtómű kompresszor lapátaira nem lehetett rálátni direktben, nem szabadott, mert maguknak a lapátoknak is radar visszavelő keresztmetszetük van, ezért, hogyha idejöttök, jól látszik, hogy a beömlő nyílásokon is, nézzétek meg, különböző szögekben állnak ezek a kis terelőlemezek, nem utánégetős hajtóművel készült, ezért nem is tudta túllépni a hangsebességet, de nem is volt ez cél. A cél az volt, hogy a radarok számára láthatatlan legyen a gép. Ennek az egész gépnek a radar visszaverő keresztmetszete 0,1 ezred négyzetméter volt, azaz 1 négyzetcentiméter, ha jól számoltam. 1 négyzetcentiméter. Az egész kibaszott gépnek ekkora volt a radar visszaverő keresztmetszete, ami lényegében nincs. A hajtóművek kipufogó gázait is, hátul, ha megnézitek, a hajtóművek kipufogó gázait is keverték a friss levegővel, hogy minél alacsonyabb hőfokon hagyják el magát a hajtóművet. Itt, ezeken a fúvó csöveken, amik nem is látszanak tulajdonképpen, annyira keskenyek. Minden felület arra szolgált, hogy a radar hullámokat elterelje. Ezek a fogazott részek a kabintetőn, ugye ez most már csak egy felfestés, mind arra szolgált, hogy elnyelje a radar hullámot. Ugyanakkor a gép nem is sugározhatott kifelé se, ergo aktív radarja neki nem volt. Teljesen passzív módon derítette fel a célt, nagyon pontos GPS koordinációval, illetve saját pozíció meghatározó eszközökkel, passzív infravörös, illetve képalkotó rendszerekkel dolgozott, hogy ne sugározzon kifelé se semmit. Ez nagyon-nagyon fontos volt. A gép formája, ugye az, hogy egyáltalán ez a gép a levegőben maradhat, az annak köszönhető, hogy a számítástechnika már lehetővé tette, hogy ezt a lehetetlen formát a levegőben tartsa, hiszen mind a három tengelye körül instabil volt a repülőgép, ergo, ha ezen
tényleg konyhai nyelven szólva lekapcsoltad a számítógépet, az úgy esett le az égből, mint egy darab kő. Ezért a vezérlő rendszere az nem redundáns volt, hanem meg volt négyszerezve, hogy egyáltalán bármi probléma esetén a gép röpképes maradjon, és ne kerüljön idegen kézbe. Több mint 1 tonna volt a súlya ugye ennek a speciális festésnek, amit felhasználtak rajta, és ugye a Have Blue tanulmány alapján 2 prototípus épült, mind a 2 lezuhant, de amúgy sikeresnek tekintették magát a tervet, mert a radar visszaverő keresztmetszete szinte 0 volt a gépnek, úgyhogy szabad utat kaptak a megépítéséhez. Itt van ugye a General Electric F404-es hajtómű, jól látszik, hogy nincs utánégető kamrája. Ugye erre is azért volt szükség, hogy minél alacsonyabb hőfokú kipufogó gáz, vagy hajtómű gáz távozzon belőle. A legnagyobb radar visszaverő keresztmetszete a gépnek akkor volt, amikor a bombaajtók, ezek, amik itt vannak, ki voltak nyitva. Ez volt az egyetlen olyan pillanat, amikor bizonyos radarok képernyőin lehetett detektálni a gépet, de csak egy nagyon-nagyon rövid ideig. Ugye, és ennek köszönhetően, meg az ósdi technikának köszönhetően is szenvedte el az egyetlen egy veszteségét, az F-117-es flotilla, amikor is Dani Zoltán, ugye egy magyar származású, a jugoszláv haderőben szolgáló százados, az ősrégi P-18-as radarjával, ami méteres hullámhosszon dolgozott, amivel nem is számoltak már azzal, amikor ezt a gépet tervezték, hogy olyan még létezik, a méteres hullámhosszúságú radarjával, amit ugye pillanatokra kapcsoltak csak fel a délszláv háború idején, 20-40 másodpercre, majd áttelepültek, mert tudták, hogy azonnal bemérik őket, jönnek a bombák. Ők ott egy picit meghekkelték az elektronikáját, így privátin a századnál, és pont akkor kapcsolták sugárzásra a radart, ezt a méteres hullámhosszúságú radart, amikor Zelko hadnagy kinyitott bombaajtóval bombázta a célokat. Ezért egy pillanatra feltűnt a radarképen, és ez elég volt ahhoz, hogy már azonnal 2 légvédelmi rakétát indítsanak a feltételezett pozícióra. Így veszett el az egyetlen egy F-117-es. De ez tényleg csak egy pillanat volt, és nem volt több egy villanás rá, viszont tudták a Dani Zoltánék, és ott követtek el hibát, a 2-es számú hibát, az amerikaiak mindig ugyanabban az időben, mindig ugyanazon az úton, ahol repült a gép. Szabad szemmel látható volt, meg tudták, hogy ott járkál fölöttük, de nem tudták bemérni, és ezért már várták. És ugye a méteres hullámhosszúságú radar az messze nem ad olyan pontos képet, nem lehet tűzvezetésre nagyon használni, viszont arra elég volt, hogy egy pillanatra felvillanjon a radar képernyőn a gép, és már is 2 légvédelmi rakétát indítsanak rájuk. Ez volt az egyetlen vesztesége az F-117-esnek ever. Soha többet, utána megváltoztatták a repülési profilt, stb., hogy még véletlenül se fordulhasson elő. Ez a gép maga a technológia és a mérnöki tervezés csodája. Nem csak azért, mert repült és működött, hanem azért, mert tulajdonképpen amire kitalálták, arra tökéletes volt, és azt csinálta a levegőbe, amit csak akart. Jól látszik, hogy minden, amit vittél magaddal, legyen az fegyverzet, zokni, egy liter víz, akármi, mindnek bent kellett helyet foglalni a repülőgép törzsön belül. Ez például az átutazáshoz szolgáló konténer, amit akkor az áttelepülésekkor használtak a pilóták, és nézzétek meg, hogy ezek azok a bombaajtók, vagy bombatérajtók, amik egy pillanatra láthatóvá tették az ósdi radar számára a gépet. Ugye, mivel nagyon-nagyon közel volt a repülő, alig 13 kilométerre, ezért a rakétáknak épp egy nagyon rövid utat kellett csak megtenniük, és mivel nem rendelkezett aktív védelemmel a gép, hiszen maga a gép volt a védelem, ezért nem is tudott ellene védekezni, pláne nem ilyen rövid idő alatt, hogy az SA-3-as rakéták még odaértek, tényleg egy pár másodperc volt. De hogy egészen elképesztően vékonyak az élek, nem látsz rajta illesztési hézagot sehol, mintha egybe lenne öntve az egész gép, és bárhol, ahol 2 panel találkozik, látod, hogy már szögben áll, már valamit csinál, hogy ne verje oda-vissza azt a radar hullámot, ahonnan az érkezett.
minden ami szenzor, a lézeres távmérő, a képalkotórendszer, mind a gépen belül található, ez valami egészen zseniális. Nem is érted, hogy a tökönbe repülhetett ez, de repült. Ugye borzasztó repülési jellemzői voltak, de arra, amire kitaláltak, arra tökéletes volt, és egyszerűen nincs rá ellenszer ezekre a gépekre mind a mai napig, legalábbis tudomásunk szerint. Egy egészen fantasztikus dolog így élőbe látni, és gondolj bele, hogy hosszú-hosszú bevetéseket ott ülsz egyedül, ugye egy pilóta volt, azt csinált mindent, ennek is volt egy pár bevetése. Hosszú-hosszú bevetéseket repülsz végig, rádiócsendben, mindenbe, tök egyedül. Nézd meg ezt a panelt. Zseniális, 1 négyzetcentiméter. Annyit beszéltek itt a teremőrök, hogy ugye amikor itt hagyta a Lockheed ezt a gépet, akkor 3 dolgot vittek el, mert az még SIGBIZ, a avionikát, a hajtómű bizonyos darabjait és a belépőjét. Ezt már ők alakították úgy ki, hogy így össze van zárva, de ez nem ilyen gyárilag, nem tudom milyen gyárilag, valamilyen éle van, gondolom én, a szög vagy valami anyag, ami miatt, ugye mert ez a belépőjel, ez tutira találkozik a radarral, és ezt levették a gépről. Tehát úgy van itt hagyva, hogy ezt még az se láthatja, akit. Amin én tökre meglepődtem, a pitot-cső. Azt nézted, hogy az is szögletes? Mindegyik, minden szögletes rajta. Minden szögletes tehát, rajta. Ilyen tehát, hogy mennyire lementek nullára, én azt néztem így közelről, annyira balta ez az egész. Igen, és hogyha nem lennének számítógépek, ugye nem tudna repülni. Nem tudna repülni, és ez benne a durva, hogy ez volt az első gép, ami a számítógépnek köszönhetően maradt egyáltalán a levegőbe. És nézzétek, meg itt van ezen a Ryzen, tök jól látszik, itt jön ki, itt lép ki a hajtómű gáz. Igen, a tetején. Ez meg itt ugye maga a hővédő, és ugye itt a tetején szív hozzá még, a tetején nem hogy szív, mert nem szívhat, de a tetején még kap hideg levegőt, hogy szinte langyos levegő hagyja el a 2 hajtóműves gépet. Itt. Itt van eldugva, mert ez is képes volt légi utántöltésre. Itt van, igen, itt a csonk eldugva, de az is egy fedél mögött van. És ugye azt, amire ezt a gépet kitalálták, arra alkalmatlan volt, ezért aztán nekiláttak az F-22 Raptor fejlesztésének, hiszen ezzel soha nem hajkuráztak bombázókat, meg evexeket, ezeket csapásmérésre használták ezeket a gépeket 100%-os pontossággal, és az az egyetlen egy veszteséggel, amit ezzel az ósdi radarral szerelt alakulat, amiről rengeteg jó cikk meg könyv van, elért. Nagyon nagy dolog volt. Hallod? Halok meg itt vége. Bocsánat, kezd el, ezt nézek. Figyeld, a főfutók az A10 varacskos disznóról vannak. Mert ugye az volt a lényeg, hogy minél lejjebb tartsák a költségeket, hiszen ők nem vettek részt a tenderbe, de amikor már megcsinálták a Have Blue tanulmányt, látszott, hogy működni fog az elv, viszont ahhoz, hogy a költségeket lenyomják, ami mindig jól jön ugye a szenátusnál, meg a költség elfogadóknál, ezért létező fődarabokat használták különböző gépekből. F-15-ös, Gulfstream, F-16-os, C-130 Hercules, bizonyos dolgok. Az F-16-os volt a fly-by-wire. Igen. Az első futómű F-15-ös, a hajtómű F-18-as. Tehát azért a head-up display, az F-18-as. Figyelj, bementek a raktárba és összeválogatták a gépet. Brutális. SR-71, Blackbird mi volt? És ugye... Ja, a légi utántöltés az SR-71-é. Ami miatt bárhol a földön bevethető volt, tudtak települni, az annak köszönhető, pont ennek, amit itt az Oli felsorolt, hogy a szerszámok 95%-a, ami a gép üzemeltetéséhez kellett, az eszközök 95%-a egyezett a többi amerikai gépével. Ergo jött egy szállítógép, ami hozta azt a maradék pár dolgot, ami nem, pilóta bepakolt ebbe a konténerbe, és onnan üzemeltek Szaúd-Arábiából, bárhonnan, Olaszországból
ahonnan csak akartak. Órákig, sőt napokig el tudtuk volna még nézegetni a gépeket, de indulnunk kellett, hiszen Palm Springsből még el kellett jutnunk aznap Phoenixbe, ami elég erős 450 kilométernyire volt innen. Vegán készítsed. Nincs. Nincs. Hello. Hány személyre lesz? 12. Ott csapat. Köszi. Annak a helyén épült meg a Dennis. Szodex hú. Ezt nézd, gyere. Nem szolgálnak ki bárkit. De mi is itt várunk. Csak azért mondom, még nem jutottunk be ott a tábla. Mit csináltad? Kaptam egy dollárt. Konyolj. Kaptam egy Most dollárt. ez átvágós. Egy ügyes. Én tudod, mit szeretnék? Azt a gombát itt elő. De mire nyitott? De Jani, de ne szponzoráld a Lacit az ilyenekkel. A fekete pókembert akarom. Fekete Tartsd nyomba a gombot, ha lenyomtad. Jó. Hogyha ráfog. Tartsd nyomba a gombot, tartsd nyomba, tartsd nyomba. Meg Majdnem meg volt. És össze egy 500-assal a Jánosnak. De úgyis, hogy Dehogy nem, dehogy nem. nem kapott kerék a buszból. És Laci, hogy ítéled meg a minőségét a terméket? Laci, mi van? Unatkozol? Nem, hát elmegy állandóan a hangja, és ha megütögeted, mint a távirányítót, akkor elkezd dolgozni. És nem fejezem be ezt a viccet, mert ismerjük de... Magyarán most így ebéd közben szétkaptad? Igen, gyorsan, mert idegesít, hogy elmegy a hangja. És azt nézem, hogy hol van még valami, ami kontakthibás lehet benne. Itt van még egy csatlakozó, de ez biztos, hogy jó. Lehet, hogy egy ilyen sima szétszerelő összerak is megoldja, nem? Lehet, igen. Sirloin. Te mit teszel, János? Mit nem? Hogy a rabszolga... Az jó egyébként. Dökkút hívja lepratelpet, vagy fordítva. De szerintem nincsenek. Haló! Elvesztettük őket? De már mikor? Már mikor? Jó, akkor másik technológiában próbálkozunk. Másik kommunikációs csatornával. Istenesen bekajáltunk, és tényleg ideje volt már nekivágni a 4,5 órás útnak, és bár az úti célunk Phoenix volt, de úgy döntöttünk, hogy ketté válunk, hiszen másnap 2 külön helyszínen forgattunk, és ezek 1,5 órányira voltak egymástól városon belül. Így mindenki a saját forgatási helyszínéhez közel tudott éjszakázni. Ja, amióta autót akarok fotózni, azóta csak Ford Mondeo-k jönnek. Hát most ez mi? Vadásszunk kocsikat. Wow. Itt a service truck. Akarom lefotolni. Azt tetszik? Nekem én ezeket szeretem, hallod, de nézzek, minden rajta van, érted? Heavy duty. Most mondjuk? Heavy duty. Várjál.
Ezeket bírom. Egész műhelypark ott van rajta. És hogy tetszenek az eddigi autók, amiket láttál? Hát ez a nagy átlag abszolút érdektelen, de van egy-két ilyen gyöngyszem. Mindez itt a C-Max? Valószínű, igen. Nem, de amúgy érdekes, hogy az európai típusokból is vannak olyanok, amik csak itt vannak, és ilyen felismerhetetlen dizájnnal. Nagyon sok japán, Honda, Toyota itt is sok van. Egyébként az arab részeken is sok van belőlük. Tök furcsa. Hát egyébként azt kell megnézni, hogy a Camry, Altima, ez a két alapvetően leggyakoribb ilyen 10-20 éves Camry Altimák, szarrá kopott fényszóróval, tiszta be van mattulva, fényezés eltűn be róla, de látszik, hogy ezzel járkálnak, mert a Super Duty-k meg a Teslák között mégis ezek azok, amik elmennek 20 évet. Ja, meg már volt egy-két Cybertruck. Audiból is látni, Volkswagen. Ekkorák a kipfogói a truckoknak. Ez olyan brutál. Nekem tetszik. Itt az átlag amerikai család megy haza. Ez egy Volkswagen? Expedition. Aha. Zoli, megtaláltad a remet, ami úgy alattunk, vagy mellettünk? Igen, itt van alattunk a kipfogó. Kicsit olyan hangja van, mert ugye ebben is egy V8-as blokk van, és elég jó hangja van a busznak, amivel megyünk. Itt ide ülve azt vártam, hogy hol van ez a brutál gép, ami jön, de hát béna vagyok, mert alattunk a kipfogó szól. Biztos nem ez a hibrid Toyota. Itt van a Dodge. Az Isten, tehát ilyenkor bezzeg nincs dugó, amikor itt egy Dodge. És mi valami, ez egy gyorsítósávot találtál? Hossz, Cybertruck! Yeah, you know it. Hol van ezen a szaron az exponálógon? Így nem lehet ezt csinálni, komolyan. Anyád! Ez mi volt ott, hogy egy trailer pedig? Mustang! You know? Hát te hallottad, de jó, hogy már nem 170-nel megyünk, komolyan. Zoli, mióta tanulsz angolul? 5 perce. De hogy, ahogy a Csikós szeretné, vagy hogy a világ? Nem mindegy. Mustang. Izé, kár. Fut. De lemegyünk a pályáról, de hát itt vannak a kocsik. Most, hogy elkezdtük autókat is látni ezen a túrán, most lemegyünk. Ez mi volt? Mustang volt. Nem, a dobozos genyó. Ja. Tudod, ez a ilyen filmekben mindig, amiben egy oldalajtó van, nyitva van, megy, érted, és ő a gyilkos. Ja. Ott, hát hoppá, ott baleset alakult ki. Nézték egymást közelről, bácsik. Most megyünk az meg egy kiadva. Aha, tehát ennyi volt, érted? Mustang? Heard it, yeah? GT. Ah, it's a Mustang, yeah, you know. A very nice car, yeah. Hyundai. Hyundai. Pillarless. Pillarless Hyundai. Cybertruck, yeah. That's a Cybertruck. Oh yeah. Fú, de fasza. Egyszerűen hallod ezzel a sparhelt színnel, komolyan. Tényleg, olyan, mint az inox sparrel. Hát de te az, nem? És úgy is néz ki. Tehát nem mosóba mész, hanem az osánba egy ilyen sprér. Meg azt a törzsi szivacsét, vagy mi azért a dróté, tudod? Az ilyen kerámia tűzek. Az, kapargatod le róla. Az mi lehet ott az a egészen sebességformájú gép? Melyik? Ott megy, nem tudom, valami. Nem látom. Fekete? Hát nem fekete, a teteje fekete csak. Honda? Az egy Acura. Az nem.
De, az egy akkora. Acura, please! Vagy Ja. Acura, bocsánat. Lemegyünk az meg ilyen izékre, hallod? Ilyen késes utakra. Azt a Highway, yeah! Highway Patrol. Na, autó. Figyeld azt a... De miért a Hondák közé süllyedünk be? Harley Davidson. Ez az F-150-nek a Harley Davidson. Vagy nem, Harley Davidson. Csak neked csíp. Okay, let's begin. Le kell fotózzak valami érdekes kocsit. Ja, hányszor elveszem a fényképezőgépet, eltűnik minden autó. Tehát egy lyuk megy mellettünk 200 km/h. Figyeld a Hondán, hallod? Gátló, semmi. Figyeld! Kurva jó, itt mellettünk. Nincs benne gátló. Yeah, ciao, yeah. Integetnek. Nem láttak még kamerát. De ez a különbség az otthon meg az itt között. Persze, ott is integettek, csak nem nemzetközileg. Repül a kis madár! A jó kocsik már hazamentek. Zoli igyekezett ugyan, de nem igazán tudott érdekes autókat elkapni, viszont a másik busz egy kisvárosi övezeten keresztül kerülte ki a dugót, és egy igazi gyöngyszembe futott bele. Azért ez micsoda egyen amerikai film. Ott az öreg, ahol meg. Holy smoke, this car is crazy beautiful! Na, ez itt a Zone, és utunk során kiszúrtuk ezt a gyönyörű Belert, és kihívtuk a tulajt, ki is állt nekünk, és ez egy 56-os gyönyörű Beler, nagyon rég láttam ilyen szép autót, 15 éve fényezték, patika állapotban van, és e-mail címet cseréltünk mindent, és nagyon rendes volt az öreg. És minden infónk megvan, és csodálatos. Egy éve vette, igaz? Egy éve vette, és egy csodálatos autó. Rég láttunk ilyen szépet. És mennyire szép itt a porta, az Így amerikai van, zászló. az egész. Megvan egész. az új autó, de az öreg még mindig a régi. És ott fekszik alatta most igen, is. Igen. Fú, de És király. csinálja. És gyönyörű az autó. Gyerekek, De jó, hogy megálltunk. ezért, És így hát van, visszajöttünk. ezért érdemes. Innen visszajöttünk egy sarokról. Igen, onnan jöttünk. Nagyon nagy vagy G. Ez jó volt. Király, na menjünk.
végül aztán Phoenix előtt természetesen újra összejöttünk egy benzinkúton, ahol elköszöntünk Janitól, hiszen neki vissza kellett indulnia Las Vegasba, mert várta a munka. És tényleg elköszöntetek tőle? Képzeld el. De majd... Szia! Szia! Te ismét! Akkor még egyszer köszönöm neki. Köszönöm még egyszer. De én csak teátrálisan tudom. Megyünk még egy kör. Akkor megyek erre. Mikor jössz? Magyarra? Igyekszem. Ne sírjatok. Ki a beteg? Köszönjük szépen mindent. Köszönjük szépen, Jani. Köszi mindent. Ja, és Kamasz a dombon, vigyázzon magára. Lepacsisztunk, de még egyszer jó ember. Vigyázzon rá. Lába gázon, óra 100-on. Mennyi lesz az út haza? Mennyi lesz az út haza? Hát azt mondják, hogy 4 óra 20 perc, de azon próbálunk csökkenteni. Az 3 lesz. Az 3 lesz. Meglátjuk. 10 percben hívlak otthonról. Szia, Jani, örültem. Ha nem jelentkeznénk, akkor a koordinátokat elküldjük, mert nekem ott leszünk ki. Dehogy nem. Zoli Akit előengedjük. megmérgezve, jönnek a skorpiók, szereti őket. Hívlak titeket úgyis. Szia, szia. Jó, de mi ez a kopog? Milyen? De hát ezt 2005-nél elveszünk. Nem tudod ülésben tovább adni. Lehet, hogy csak 2000. Laci, adja neki rá. Adja neki Látod? gázt. Ez miatta van, nem miattam. Ez neki jó. Laci! Még! Egy utolsó, mindent eldöntő. Na jó. Lóra. Szerintem középen jobb sem, hogy mert innen jön a hang. Nem baj, jó ez így is. Kérem, kapcsolja ki. Add vissza a telefonom, légy szíves. Nem. Tegnap is vérzett az orra. Megjöttünk! Mennyi van most az óra? Évfél? Három és fél órát mentünk a tök sötétben. Gyönyörű szép helyek mellett jöttünk el, de nem láttunk semmit. Többek között a Csík nagyon szerette volna látni a Joshua Tree National Parkot, hát láttuk a táblát. De magát a parkot nem. De most már itt vagyunk. Néha megrémültünk, amikor megelőztek a kamionok, mennek mint a hülye. De aztán visszaelőztük őket. Mint két hülye. De amúgy tök jó. Fogyasztásunk az ilyen Sok? 30. 34 literre. Igen. De mi is jöttünk 70 mérfölddel. Na, tempomat 60, Ahol? 71. 65. Ahol, amennyivel lehetett, annyival mentünk. Igen, legyen így. Mindenkinek jobb. Úgyhogy most egy kicsit vadkempingesen itt éjszakázunk. Zoltán már elfoglalta itt a magaslást. Hát ez lesz itt a hang. Nem madárcsicsörgés van, hanem így, mint a külvárosban.
Mindegy, fáradtak vagyok már. Holnap viszont itt kezdünk szállni, közelebb már csak akartunk lenni, beálltuk volna a bejárati ajtó elé. Na, megérkeztünk Phoenixbe, vagyis hát Phoenix külsőn vagyunk a Dwarf Car Múzeumtól nagyjából 10 percre, ahol holnap reggel, nem, ma reggel 9-kor kezdünk. G már... G! Te már alszol? Jó, hagyjál békén, légy szűs. Behúzzam? Hallgassátok meg a hangját, hogy mi. Fáztam is, elment a hangom is. De nem lehet, hogy azért fázol, mert behúzod magad ide, azt akkor nem megy fel a meleg? Ki volt húzva, Bence, minden. Most behúzzam? Ne. Ne? Az húz ki, amit behúztál. Úgy, hagyj jöjjön szép, hagyj áramoljon itt. Most kéne blues-t énekelned, G. Egyébként tényleg? Fly me to the moon. Mindegy. Frankie? A legújabb algánk. Az utcák. Meghoztam nektek a rendet és a töltést, csak szólok. Hát köszönjük szépen, már bekapcsoltuk a... Most úgy néz ki a dolog, hogy a vízpumpa megy az aggregátorunk, úgyhogy elektromosan fűtjük a vizet. Gázról megy a fűtés, elméletileg a gázunk az még 3/4 van, a batterink fullon van, nyilván hiszen megy az aggregátor, vagy generátor, vagy nem tudom most, hogy jól mondom-e. Aggregátor, generátor, az megy 6 órát, aztán 6 óra után leáll, és utána 1 óráig nem lehet használni. Úgyhogy ez miért világít ennek a... Na mindegy, ezt nem tudom. Na úgyhogy így, Frankie fog itt aludni, te vagy a Mikasz ott, már készülődik Csík bácsi is. Nem ám az egész zoktit mutogatsz nekem, mit akarsz azzal a pohárral a kezedbe? Iszol még egy kortyot? Jó, akkor töltsél nekem is majd, jó? Stressz, melyik a porrad? Itt, ott az, igen. Reggel még mosogatunk is. Jó neked a papírtűgy? Jó a papírtűgy, igen. Itt van László is, aki 4 éve nem iszik. Ez kóla. Rá van írva, hogy nulla cukor. Így fog már akkor legalább. Ez kóla. Ennek nagyon sok De hibája miért van ráírva, hogy Jack Daniels? Nincs rá. Nagyon sok hibája van. Rá van írva. Bourbon van benne. Hogy... Zéró sugár. Figyelj, zéró sugár, hatóstoljam meg. De te 4 éve iszol. Én 6 éve nem iszom kb. De zéró sugár lehetett kapni, zéró sugár. Igen. És jó. Hányat vettél ebből? Sajnos ez az utolsó. Nem egy 6-os pakkot vettél? 4-es pakk volt csak. És megittál 3-at, miközben vezettél? Nem, ott van mindegyik, csak letagadtam, hogy nekem Ja, maradjon. rohadjál. Egész nap vezettem, bírom ezt. Jó, nem egész nap, meg csak 6 órát. Szigeti Janitól tanulja az őszinteséget. Ahogy Igen. Na hát akkor hogy nézünk ki kívülről? Hogy jól nézünk ki kívülről? Annyira jól nézünk ki kívülről, hogy ezt már is megmutatom nektek. Így nézünk ki kívülről. Ez elég jól néz ki kívülről. Kimegyek én is képet csinálni kívülről. Komoly lenne, hogyha lenne olyan funkció, hogy egy videóba így be lehet vágni egy képet, és akkor egy teljes képernyőn mutatnám. Ó, ez elmés vágási trükkel. Jó, most beszólt nekem, na figyelj ide, ifjú Alga. A Windows Movie Maker azt hiszem már tudja. Na jó, most leteszem a kamerát, és aztán reméljük, hogy meg- Frankie reggel meg lesz. Alga már elment aludni? Alga már alszik, igen. Alga, ölelés! Ha-ho! Ha-ho! ezt a reggel hitte el. Persze, milyen? Csinálj meg egy sütött kolbászt, jó? Ezt nézzük ki, ezt nézzük meg.